Megőrültél? Interjúra készülsz, és fogalmad sincs, hogy kezdj hozzá. Ne pánikolj! Nézd meg ezt a videót! Tudtad, hogy a testbeszéded az interjú 55%-át teszi ki? A szavaid csak 7%-ot. Tehát, a megjelenésednek és a testtartásodnak tökéletesnek kell lennie. Gondold át előre, mit fogsz viselni. Legyen tiszta, kényelmes és a pozícióhoz illő. Másodszor, gyakorold a válaszokat a leggyakoribb kérdésekre. Készíts magadnak egy vázlatot, de ne olvasd fel. Legyen természetes a kommunikációd. Harmadszor, készülj fel kérdésekkel is. Ez mutatja az érdeklődésedet és a proaktivitásodat. Kérdezz olyan dolgokat, amik a cég jövőjére, kultúrájára vonatkoznak. És végül, légy önmagad. A természetesen magabiztos viselkedés mindig imponál. Kattints a like gombra, iratkozz fel a csatornámra, és ne felejtsd el megosztani a videót. Mit gondolsz, melyik a legfontosabb dolog egy interjúra való felkészülés során? Írd meg kommentben.